Sziasztok, Liszi Attila vagyok. A következő videóban egy hajtókar csavarnak a kiszerelését fogom bemutatni nektek, és annak a menetnek a rögzítését, ugyanis a legtöbb elektromos kerékpárnál a nyomaték miatt a hajtókarnak a csavarjai sűrűn lelazulnak. Ezt szeretnénk most orvosolni, és mutatom be nektek ebbe a videóban. Kiszereljük a hajtókarcsavart. Ez egy 8-as imbusz kulcsot használok. Fellazítom. Kivettük a hajtókarcsavart. Most a menetet meg fogom tisztítani a Loctite SF 7063 számú tisztítóanyaggal. Ez egy oldószeres tisztítóanyag, lemarja a szennyeződéseket, ezáltal egy száraz felület fog létrejönni. Lefújom a menetet. Tiszta a felület. Ezután a Loctite 243-as számú közepes szilárdságú menetrögzítőt fogom használni. Ráfolyatom a menetre. Felhordtuk a menetrögzítő anyagot a csavarra, visszatekerem a helyére. Ez fontos tudni, hogy ez a fajta anyag enyhén szennyezett olajos felületeken is megtapad, úgyhogy ha maradt olajmaradvány a belső menetbe, azt is nyugodtan benne lehet hagyni. A Gravity vonalon, főleg a SRAM váltók, a váltófül rögzítésnél szeretnek lelazulni, ezt is menetrögzítővel kell rögzíteni. Ez kiakasztom a váltót, és leszerelem. Láthatóak a menetek, megtisztítjuk a szennyeződésektől. Majd ezután, hogy megtörtént a menetek tisztítása, felhordom a menetekre a Loctite 243-as számú közepes erősségű menetrögzítőjét. Megvárom, amíg kicsit szétterül a meneten. Ezután a váltót vissza lehet szerelni a helyére. Az állapot megőrzés érdekében nagyon-nagyon fontos használni a menetrögzítőt, ugyanis a kerékpár majdnem hogy összes csavarjához célszerű használni, de hosszú távon a rezgés és az ütések által lazulhatnak a csavarok. Kifejezetten a forgáspontok nagyon érzékeny területek a biciklin, ugyanis a vázon történt mechanikai sérüléseket nagyon nehéz utólagos munkával helyrehozni, ezért a forgáspontok menetrögzítése is nagyon-nagyon fontos. A mechanikailag nem megfelelően rögzített csavaroknak az a hátulütője, hogy a forgáspontok fel tudnak lazulni, ezáltal a menetben nem megfelelően van rögzítve, mozogni tud külön a váznak a hátulja, és ezáltal egy súrlódás, egy kopás jön létre, a csapágy nem tudja ellátni a funkcióját. A Loctite 243-as számú menetrögzítő anyagnak az az egyik előnye, hogy mechanikai úton bontható, hevítést nem igényel a bontása. Lánckenésre a Loctite LB 8011 számú terméket használom. Ez egy szintetikus olajkenő,